Hát ezt a videótípust, ezt régen nagyon-nagyon szerettétek, úgyhogy gondoltam most egy cirka másfél hónap alatt összegyűjtöttem nektek, amik elfogytak nálunk, a mi háztartásunkban. Ugye mi még mindig ketten vagyunk, és hát akkor mutatom, hogy mik azok, amik így elfogytak. Ó, itt egy csalás is van egyből. Nézem, hogy mik vannak. Á, szuper. Jó. Mert hogy két női wellness pak csomagolása van itt igazából, ugye én ezt azóta is szedem, ezt már azért az évek alatt megszokhattátok, hogyha régi követők vagytok, de hogyha újak vagytok, akkor elmondom, hogy cirka 5 éve szedem ezt a női vitamin pakkot, nagyon meg vagyok vele elégedve, és úgy gondolom, hogy hamarosan jövök nektek egy wellness termékválogatással. Ugye itt, ahogy látjátok, ő Wellness by Oriflame, de ahogy láthattátok már az unboxingos videókban, ő megújult Velosophy néven. Jó, természetesen velük abszolút meg vagyok elégedve, többféle vitamin is lesz majd itt a pakba, úgyhogy őket újra fogom venni. Ugye nagyon szeretem az Oriflame-nél, hogy amikor új termékek jelennek meg, például alapozók, vagy krémek például, akkor mindig lehet, vagy illatok, kis termékmintákat venni, ahogy látjátok, én ezeket teszteltem is. Ez egyébként többféle színű alapozó, és azért mutatom meg, hogy én is ugyanígy kipróbálom, és így tesztelem, hogy melyik lehet a jó, és így mutatom meg egyébként a vásárlóknak is. Úgyhogy ilyen mintákat biztos, hogy fogok még venni, természetesen nem ennek a terméknek, de más termék mintáit, azokat folyamatosan veszem. Itt van a Milk and Honey termékcsaládnak a hajmaszkja, amivel egyébként meg voltam elégedve, igazából szerettem is, viszont amióta megjelent a Duology termékcsalád, ami egy professzionális hajápolási termékcsalád, azóta igazából őket használom, és őket szoktam újra venni, úgyhogy gyakorlatilag ezért nem venném most újra ezt a Milk and Honey-sat. Ugye mondtam, hogy lesznek még itt vitaminok, van itt ugyancsak a Wellness-től egy kálcium és D-vitamin, lehet kúraszerűen szedni ezt a kálcium és D-vitamin, de hogyha szeretnél egy kicsit többet tenni az egészségedért, akkor célszerű egyébként folyamatosan szedni, de hogyha természetesen változó korba vagy extrém módon sportolsz, tehát nagyon sokat mozogsz, a menopauza után vagy, akkor azért érdemes egyébként szedni, úgyhogy akkor nagyon tudom javasolni, mi ezeket folyamatosan szedjük. Van egy kis antioxidáns, így külön, tudjátok, hogy ezt a párom szedi, nagyon sokat szed, folyamatosan szedjük, most is van itthon, hát én nem is tudom, vagy 5-6 dobozzal, úgyhogy biztos, hogy fogtok még látni ilyet, hogy elfogy. Úristen, ezt nagyon-nagyon szeretem. Ez a Duology termékcsaládnak egy ilyen fújós, hialuronsavas kis balzsa, ami a mondjuk. A hajmosásnak az utolsó lépéseként, amikor már ilyen, mielőtt becsavarom a törölközőbe igazából a hajam, akkor szoktam befújni az alsó 2/3 vele, és hát imádom, mert fantasztikus, már szerintem 2-szer vagy 3-szor újra vettem, ugye ő egy egész új termék, úgyhogy bátran merem ajánlani. Lecseréltem a hajkeféket, úgyhogy ezeket most így egybe kiveszem. Hát bocsánat a kinézetük miatt igazából, de már a végén nem tisztítottam meg őket. Nem tudom, hogy ti milyen gyakorisággal szoktátok lecserélni ezeket a termékeket, de ugye hetente, 2 hetente azért érdemes fertőtleníteni, illetve elmosni őket, illetve hát szerintem legkésőbb 2 évente azért illik lecserélni őket. Most hát megmutatom, elég gusztustalan, bocsánat, de hogy ugye már az összes szősz meg minden ott van, hogy nem is tudtam már szépen kitisztítani őket, úgyhogy itt volt az idő, hogy megérett a cserére igazából, és szerencsére egyébként megjelent egy új
hát ilyen fésű-kefe kombó az Oriflame-nél, és akkor így többfélét vásároltam megint, sokkal jobb minőségűek egyébként, mint ezek voltak, úgyhogy abszolút nem bántam meg, hogy lecseréltem őket, és így ugye egészségesebb tud maradni a fejbőrünk. Aztán, mint tudjátok, a tavalyi év során én 33 kilót fogytam az akkori Wellness by Oriflame Meal Replacement MRP szupersékével. Hát most itt van 2 darab csokis termék, ami elfogyott. Azóta is folyamatosan iszom, és folyamatosan veszem őket, úgyhogy én abszolút meg vagyok velük elégedve, bátran merem ajánlani. Vannak még itt régi csomagolású kis Love Nature, kis banános hajszmutik. Nagyon szeretem az új Duology hajbalzsamot, ezeket a kis hajszmutikat csak azért szoktam feltenni, mert hogy annyira isteni banános illata van utána a hajamnak napokig, hogy kár lenne igazából kihagyni. Most több esemény is volt, amire nagyon oda kellett figyelnem, hogy friss és üde legyen a szemem alatt rész, úgyhogy még volt itthon 2 utolsó Instacool, amit tudjátok, hogy imádok. Sajnos már nem forgalmazza a cég, vagy nagyon-nagyon elvétve, mint kifutó széria lehet megtalálni, úgyhogy ők abszolút kedvencek voltak, hogyha lenne még, akkor vennék belőle, mert hogy nagyon-nagyon szépen eltünteti a püffettséget, a sötét karikákat, és hát tényleg egy Instacool maszk, abszolút ilyen esemény előtti tapaszként emlegettük mindig. Aztán a nagy kedvenc itthon, a Love Nature-nek ez az uborkás kézmosója. Nagyon szerettük, tartós illata van, én azt is nagyon szeretem benne. Most egyébként Essence & Co. Citromos verbénás van a fürdőbe. Hát az az abszolút favorit, de amikor jó árban van, akkor őt is nagyon szeretjük, úgyhogy olyankor mindig újra szoktam venni. Aztán még itt a régebbi időkből van a Herixnek egy színezett, vagy festett hajra való samponja. Hát ezt nem szerettem annyira, hogy őszinte legyek, viszont a Duology-nak az új festett hajra való samponját azt nagyon szeretem, úgyhogy arra le lett cserélve, de ugye ezt már nem is lehet kapni. És hát akkor úgy látom itt a zacskóba igazából, hogy most jön egy kis Duology dömping, aztán meg jön egy kis Body Edition dömping, mert hogy, ahogy mondtam, a Duology-nak a hajbalzsamját, ami kimondottan vastag szálú hajra van, mert ez is fontos, képzeljétek el, azt nagyon-nagyon szeretem, elfogyott, újra vettem, úgyhogy gyakorlatilag ez mindig van itthon. Hogyha gondoljátok, akkor majd készítek egy Duology szériát is, mert hogy nagyon megváltozott professzionális irányba a hajápolásunk, amit kár lenne kihagyni, és nagyon sok az új termék, mint például ez is egy Duology, egy 0. lépés úgymond, ez egy fejbőr radír. Imádom, egyszerűen imádom, teljesen megváltoztatja a fejbőr érzését és a hajad növekedését, meg mindent, úgyhogy természetesen mindig van itthon. Ez a kis haj szérum, ez is egy Duology termék, annyira friss, hogy egyébként nemrég jelent meg, és már újra vettem, mert elhasználtam. Isteni, tényleg, ahogy föltölti a hajat, őt is hajmosás után, mielőtt a törölközőbe csavarom, akkor szoktam nyomni a haj végére. Keratinnal és zab lipidekkel tölti fel egyébként a haj végemet, és amit tudnotok kell, hogy amióta használom a Duology termékeket, azóta nem törik a hajam vége, egész egyszerűen, pedig ugyanúgy kezelem, mint korábban. Ahogy látom, talán nincs több Duology termék a szatyorba, viszont cserébe itt vannak a The Body Edition termékek, fantasztikus termékek, ki kell, hogy próbáljátok tényleg. Az első, ami elfogyott, az egy testradír, ez egy hasavas testradír, hogyha még nem próbáltál ki testradírt, akkor mindenképpen őt ajánlom,
Ugye korábban ajánlottam a Swedish Spa-nak a testradírját, de az egy olajos érzetet, egy tápláló érzetet hagy maga után, viszont képzeld el, hogy ez az ahasavas hámlasztós testradír, hát olyan, mintha lecserélték volna a bőröd. Tehát annyira szépen leradírozza az elhalt hámot, hogy utána tényleg azt érzed, hogy így lélegzik a bőröd, és nem mellesleg, csak hogy legyen kis okotok, hogy miért kell radírozni. Hetente egyszer elég egyébként, nálam ez mindig a vasárnapra esik. Évente, képzeljétek el, hogy 8 kiló, cirka 8 kiló elhalt hám keletkezik a testünkön, úgyhogy érdemes tőle megszabadulni. Ő abszolút a barátotok tud benne lenni, nálunk mindig van itthon azóta is. Aztán a különböző területekre, ugye van ez a zöld, ő is elfogyott, ő egy cellulit elleni krém, naponta lehet használni, nagyon-nagyon szeretem, isteni pihepuha lesz utána a bőröd, és tényleg látványosan elkezd eltűnni egyébként a cellulit. A másik, ez a kék The Body Edition, ő pedig egy hialuronsavas, hát ilyen hidratáló krém végül is. Őt inkább, ahol feszesíteni szeretnél, oda kell kenni. Nagyon-nagyon szuper, ő utána is nagyon fincsi puha a bőröm, úgyhogy igazából mindig van itthon. Elfogyott az Optifresh-től ez a Sensitive fogkrém, most egyébként a fogfehérítős van, de mindig van itthon valamelyik Optifresh. Aztán van itt még a régebbi időkből egy Eleo halolaj, hajolaj, a halolaj az korábban volt, hajolaj. Nagyon szerettem, igazából, ha minden igaz, akkor szerintem kék még van itthon, és azt nem olyan rég vettem is talán, mert hogy azért hébe-hóba még teszem a hajamra, de azért leginkább már csak Duologit. Aztán van itt egy róz színű körömlak, egy gél hatású körömlak, ahogy látjátok, totálisan elfogyott, nagyon-nagyon szerettem, mindenki megdicsérte, hogy ez abszolút az én színem, nagyon-nagyon tartós volt. Hát van itt az ős időkből egy onkoloros szempilla és szemöldök szérum, amivel nagyon szépen lehetett táplálni ezeket a területeket. Sajnos megszűnt igazából, úgyhogy nem fogom tudni újra venni. Van itt 2 darab szempilla spirál a Wanderlust-tól, az 5001-ben, csak hogy tudjátok, ez az Oriflame legjobb spirálja, 7-es másodpercenként adunk el egyet, úgyhogy nagyon-nagyon szeretem. Én nem a vízállót, hanem a sima verziót, mert a vízállóval könnyen letörhet a pillád, úgyhogy azt nem szoktuk ajánlani. És az utolsó termék, amit hát szerintem a régi tagok tudják, hogy imádok egyszerűen, az a Giordani Goldnak a színezett hidratáló sminkalapja, ami ugyanúgy hialuronsavval van. Itt egy picit még látszik, hogy picike kis színezett golyók vannak benne, és nagyon szépen szétrobban ugye a kezedbe, ahogy eldolgozod az arcodon, és egy halvány nude árnyalatot ad az arcodnak, és ezzel tökéletesebb lesz a kinézet, nem kell rá sminkelni, így is szépen mutat, de természetesen ez egy smink alap, tehát rá is sminkelhetsz, és sokkal tartósabb és egységesebb lesz a sminked. Természetesen őt is újra venném, úgyhogy most igazából csak az első termék volt talán ilyen, ez a, vagy a második volt, nem tudom, igazából csak ez a Milk and Honey hajmaszk volt, amit hát úgy nem vennék újra igazából, mert hogy lecseréltem Duologyra, de teljesen jó az a termék is, bátran merem ajánlani bárkinek. Hogyha remélem, hogy tetszett, hogyha bármelyik termékkel kapcsolatban kérdésetek van, akkor keressetek bátran, vagy írjatok kommentet, és jövök a válaszokkal. Köszönöm, hogy velem tartottál. Sziasztok!